Érkeznek a Győri Eto FC labdarúgói a játékos kiáróban. Most nem meccs lesz, a csapatfotó készül. Teljes ugyanis a játékos keret. Kiadták a számokat is, 1-től 30-ig szinte mind foglalt, de miután 29-en vannak, az egyiket szabadon kellett hagyni. Ez a hármas lesz. A napokban leigazolt Lubos Kamenár a 26-osat kapta. A szlovák válogatott kapus 3,5 éves szerződést kötött az Etóval. De ott van a csapatképen Kalmár Zsolt is. A fiatal tehetségre igazából nyáron figyeltek fel jobban, amikor a 6 válogatottat felvonultató Jezsek kupán Csehországban a legjobb játékosnak választották. Ősszel aztán bemutatkozott előbb a Liga kupában, és ott volt mind a két téli edzőtáborozás során is a csapatban. 3-3 képet lövök, mindig szólok, hogy már van egy kis regenerálás. Hogy bemutatkozik-e most tavasszal az NB1-ben ő, vagy bármelyik új játékos, azt most még nem tudni. Azt viszont igen, hogy szombaton folytatódik a bajnoki pontvadászat. A szakemberek egyöntetű véleménye az, hogyha a Győri Eto FC ugyanolyan sikeresen rajtol majd, mint ahogyan játszott a szezon nagy részén, alig ha lehet utolérni. Így mindenképpen fontos lenne Kaposvárról elhozni a 3 bajnoki pontot. Ha minden a zöldfehérek tervei szerint alakul, akkor továbbra is az Eto hátát nézi majd az egész mezőny.